Mi? Tojások. És nőd van, Peti. Ugye? Elkezdtek a újságot rágyolvasztani, hogy ki voltál. Milyen Lucia? Hát fő, Halló, nem Crazy? ismered. Crazy. Itt a kál, ki? Hol van a kocsma? No. Abba a kocsmában. Ő a pizza. Ha? Szépen az. Ráhúztad majd. Igen. Akkor minek? Ne vessétek. Fizetni. Ne vessétek. Neves. Minek nem esik? Na ma. Hát igen. Egyet mosolyítsa. Fölteszünk a Facebookra, Peti. Nem mosolyik. Sztár lesz ő. Hogy úgy az a bús. Fogadjunk, hogy nekem nem is kell jósolni, látom a szemét. Most mennyit izéltél? Rantottál be. Mind rántottam be. Nem szítál most reggel? Biztos, hogy nem szóltam. Már nem vagyok drogisen. Csak a rulod? Csak izé. Én vagyok a izé. A fénék? Na de izé, múltkor mondtad, hogy DJ volt a Újvarba, irítsd be. Igen, a Szokolba. Most még Irítsd szokol. be, Szokolba. Ja, de és a unokatestvéremnek a izé. Testvére. Unokatestvérem. Hol van Peti alul? Nem izé. Nem csinálja. Akkor nem szítál máma. És hány órát voltál a szolgálatban? 12 óra. Éjjel is voltál? Nem fogtál semmi? Dagat! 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 A Szabolcs, nem, Dagat!